jobb egy tő tempó után 200-ra sima bal hosszú. Jobb egy tő tempó után 200-ra sima bal hosszú, 200-ra sima bal hosszú, és mögötte 50-re jobb egy tő lesz. Látod a jobb egy tőt és 80-ra, bal 3 tő fölfelé, 80-ra, bal 3 tő fölfelé, bal 3 tő fölfelé, és abból egy sima jobb hosszú tő, majd 100-ra sima bal hosszú, és abból lesz a jobb 334 tő. Ez a jobb 334 tő, és 20-ra. Szép. 20-ra sima bal, majd 80-ra bal 3 bukkan nyílik. A bal 3 bukkan nyílik, után 30-ra bukkan jobb 3 tő, vége dob lent tart. Vége dob lent tart a tőbe, és 50-re bal 23-ba bemegyünk az oszlop mögéből a sima jobb tő, és a sima jobb tő után 30 bukkan középen, után 50-re bal egy kérdőjeles tőből a jobb 2 kienged tő, és jobb 11 bukkan a ház mögé, jobb 11 bukkan a ház mögé, és 80-ra sima bal, majd bukkan sima jobb tő, és 100-ra sima jobb tőből a bal 11 tempó a válla mögé fordulunk be, és 30-ra sima balból a jobb 2 gumis a ház mögé fordulunk, és 100 van mögötte, és 100-ra bal 2 tő vége bukkan középen, utána 30 bukkan, és bal 2 tő fékes, mert bal 4 van rajta, bal 2 tő fékesből a bal 4, és 50-re bal 1 tő, aminek a vége bukkanból a jobb 3 gumisból a sima bal, és abból a jobb 2-ből a bal 1 tő, és azon rajta van a jobb 3, a ház mögé fordulunk le, és abból a 10 jobb 4 nagyon szűk, majd bukkan lefelé, 30 jobb 3 a balon mész, és 80-ra bal 33 tő, ez a 33 tő, és 30-ra jobb 2 bukkan, ez lesz a jobb 2 bukkan, és 80 jobb 3 bukkan, a ház mögé megyünk le, és 100-at megyünk utána lefelé, és bal 3-ban van a cél, észre húzod meg, és 100-as sima jobb lesz utána.